Most hadd mutassam meg nektek, hogy mit tesznek az én kedves vendégeim az online életmódváltó programomban, és hogyan érik el mindössze pár hét alatt ezeket a csodálatos átalakulásokat, mint itt, itt, és itt. És azt le is szögezném, hogy mindenki személyre szabva kapja meg az étrendjét, ez a céljának, az egészségi állapotának és természetesen az ízlésvilágának megfelelően, és nem kapnak olyan ételeket benne, amiket nem szeretnek, mert az hosszú távon abszolút nem válik be. Na nézzük! Természetesen a vasárnapi húsleves az ki sem maradhat, gyönyörű látvány még így fotón is. Itt látható egy kis csirkepaprikás rizsel és salátával. Itt pedig van egy nagyon finom, proteínes csokiszelet leszórva egy kis csoki darabokkal és mandulával. Itt pedig van egy csilla puding, ez 10 óraira reggelére és kiváló málnával és áfonyával. Itt pedig előre dobozolva a napi étkezés, ahol csirkecomb van, egy kicsit úgymond letépve, és hozzá burgonya, és természetesen fasírozott. Na hát el sem maradhat a bolonyai spagetti, aki szereti, ugyanúgy tudja az étrendjébe alkalmazni a megfelelő mikro-makrotápanyagok mellett természetesen. A női napokon, hogyha sóvágás van édesség után, akkor itt van ez a palacsinta, és itt van még hozzá a túrós muffin, ez isteni finom. Reggeli alternatívákként itt van ez a toast, amin van egy kis avokádószelet, és természetesen hozzá mindig ajánlom a tojás, mert fontos a fehérje bevitel, bármilyen formában el lehet ugye készíteni. És itt még van pár étel, az édes burgonyapüré lazacsal, itt is édes burgonyapüré, borsó, és hozzá egy kis disznóhús is. Tehát a programomban nagyon nagy szerepet tölt be a kedves vendégek ízlésvilága, és mik azok az ételek, amiket szeretnek, mert így hosszú távon, és sóvárgás, és éhezés, és természetesen szenvedés nélkül lehet tartani egy gyönyörű szép formát. Nekem ez a célom, hogy átadjam a tudást, a mikro-makrotápanyagok szépen be vannak állítva, és mindenkinek a céljának megfelelően. Ha szeretnél ebben az életmódban részt venni, akkor nincs más dolgod, írd a Chris Romanowski Fit Instagram oldalon az érdekes szót, ahol megbeszélünk egy ingyenes konzultációt, hogy tudok-e neked segíteni, neked mi a célod és problémád, és aztán folytatjuk a közös munkát. Hajrá!